Figyelem, az alábbi viadalom megzavarására alkalmas, elolvasása csak erős idegzetűeknek ajánlott. Mosolygós fejélt egyszer egy pap, aki esküjeletétele után elindult világot látni. Hosszú éveken át vándorolt, míg nem elérkezett egy Isten háta mögötti kis faluba, itt az általa hirdetett vallásban hittek, de templomuk nem volt, a legközelebbi. Majd 25 kilométerre levő kisvárosba jártak templomba, a pap gondolt egyet, és az egyház támogatását kérve a falu férfiainak segítségével saját templomot építtetett. Ettől kezdve minden vasárnap ő celebrálta a misét, adta össze a házasodókat és mondott imát a temetéseken. Sok év telt el így, egy közönséges mise végeztével, egy kora tavaszi hűvös vasárnap délelőttön, ahogy kiterelgette a gyülekezetet a templomból és zárta volna be a kaput, a templomkertbe lépett egy ismeretlen férfi, szakadt ruhájában, koszosan odaállt a pap elé. És azt mondta, pap, kérlek, légy jó, és adj egy fél citromot. A pap jó volt, és bár kicsit furcsálta a dolgot, hátrament a paplakba, elővett egy citromot, félbevágta. Majd kivitte a férfinak és odaadta neki, aki hálásan tekintett vissza rá, azonban a pap oldalát furdalta a kíváncsiság, azt kérdezte, fiam, miért kell neked ez a fél citrom? A férfin erre jeges rémület lett úrrá, és mielőtt a pap egy szót szólhatott volna, kirobbant a templomkert kapuján, és elszelelt, 1 héttel később. Megint csak kifele jövet a templomból a pap megint szembe találta magát a templomkertben a fickóval, az így szólt, pap, kérlek, légy jó, és adj egy fél citromot, a pap meglepődött. Mind a férfi újabb felbukkanásán, mind az újabb, furcsa kérésen, persze azért jó volt, hátrament a paplakba, és hozta a fél citromot, a férfi kezébe nyomta, de rögtön rá is kérdezett, itt van fiam. De kérlek, áruld el, miért kell neked ez a fél citrom? A férfi láthatóan megrémült, és rögtön elfutott, azonban a pap sem volt rest, utána eredt, csak hogy nem volt igazán jó kondícióban. Még sosem futott ennyit és ilyen gyorsan, hát a falu végében kifulladt, és csak nem elájult, arra gondolt, hogy hát ha a jövő héten is eljön a különös alak. És akkor érdemes lenne tudnia tartani vele a lépést, így hát a következő hetet szorgalmasan futóleckékkel töltötte, megérte, mert, ahogy gondolta. A következő vasárnap ismét belépett a templomkertbe a furcsa idegen, a pap meg sem várta a kérését, jó volt, és hozta a lakából a fél citromot, a férfi szavakkal fogadta, köszönöm, pap. Hogy jó voltál, és adtál egy fél citromot, szóra sem érdemes, fiam, felelte a pap, de kérlek, áruld el, miért kell neked, a férfi már futott is kifele, de a pap szorosan a nyomában volt. Sokáig futottak, a pap már kezdett nagyon kifáradni, mire egy széles, sebes folyóhoz értek, az idegen gondolkodás nélkül a folyóba vetette magát, és átúzta, majd eltűnt futva a túlparton. A pap nem tudta követni, mert nem tudott úszni, bosszankodva tért haza, a következő hetet azzal töltötte, hogy naponta a 25 kilométerre levő kisváros úszodájába járt gyakorolni, sőt, ha már ott volt. Arena márkájú úszónadrágot és Nike futócipőt is vett magának, izgatottan várta a vasárnapot, most már biztos volt benne, hogy a fura szerzet újra ellátogat hozzá, vasárnap, ahogy bezárta a templomot. Megnyikordult a kertkapu, és belépett a férfi, pap, kérlek, légy jó, és adj egy fél citromot, a pap jó volt, hátrament, felhúzta az úszónadrágot és a futócipőt is, fogta a fél citromot.
És kivitte az idegennek, itt van, fiam, de áruld már el, kérlek, mire kell ez neked, a fickó megrémült, kirontott a kapun, a pap sebesen utána, elérték a folyót, a férfi átúzta, a pap utána. A túlparton futott tovább, a pap követte, egészen egy mély szakadék szélén álló, magas fáig futottak, a fickó macska ügyességgel felmászott, ám a pap nem tudott fára mászni, a földön maradt. Szitkokat szórt mindenre, ahogy baktatott hazafele, a következő héten a falubeliek furcsálva nézték, ahogy a pap minden nap a templom kertjében a fákra mászik, ide-oda ugrál. És egészében véve igen furcsán viselkedik, de a papot nem érdekelte, megszállottan gyakorolt, készült a találkozásra. Vasárnap már a mise előtt felvette reverendája alá az aréna úszónadrágot és a Nike futócipőt, sőt, jó volt, és még a fél citromot is előre a zsebébe tette. Az átlagosnál jóval gyorsabban celebrálta a misét, és amint lehetett, megszabadult a gyülekezettől, és bemelegítésbe kezdett, pontban, amikor a misének rendesen végződnie kellett volna. A kertkapun belépett az idegen férfi, pap, kérlek, légy jó, és a pap már nyújtotta is a fél citromot, miközben visszakérdezett, fiam, mire kell ez neked, az Isten szerelmére. A férfi megrémülve rohant el, a pap utána, futottak a folyóig, átúzták, futottak tovább a fáig, felmásztak rá, itt a pap csaknem elkapta a figura grabancát, amikor az elkapott egy indát. És átlendült a szakadék túlsó oldalára, a pap azt hitte, idegbajt kap, de ekkor megpillantott egy másik indát, nosza, megragadta, és átlendült ő is a szakadékon. Ott azonban nem várt akadályba ütközött, egy repülőgéptemető volt ott, ahol az egyik roncsban elzárta magát a férfi, a pap dühöngve járta többször is körbe a roncsot, de a szilárdan lezárt oldalajtón kívül nem talált bejáratot. Azt kellett valahogyan kinyitnia, csak nem örjöngve tért haza, a következő hét minden napját a falu lakatosánál töltötte, ellesve a zárak kinyitásának minden lehetséges módját, vasárnap futócipőben. Úszónadrágban, hátán vízhatlan hátizsákba rejtett feszítővassal, lángvágóval, tolvajkulccsal és fúrógéppel tartotta a misét, majd kiállt a templom elé, várva az idegent. Amaz csak hamar meg is érkezett, pap, kérlek, légy jó, és adj egy fél citromot, itt van, fiam, nyújtotta a pap, mert jó volt, de közben cselesen megragadta a férfi csuklóját, magához húzta. És megszállottan villogó szemmel kérdezte, de mire kell ez neked, a fickómpáni félelem lett úrrá, kitépte magát a pap kezéből, és elrohant, de a pap nagyon szorosan ott volt a nyomában. Száguldottak a folyóig, gyorsan áttempóztak rajta, futottak tovább a fáig, nyakukat törve másztak fel rá, egymás után átlendültek a szakadékon. A férfinak alig sikerült bezárnia a roncs ajtaját a pap előtt, ő azonban nem állt meg, lekapta hátizsákját, elővarázsolta a szerszámokat, és ügyködni kezdett a zárral, 1 óra nem telt bele. A nehéz ajtó nyikorogva feltárult, odabent az idegen rémülten vakogott, nagyon félt a pap ádáz és diadalittas tekintete láttán, a pap lassan odalépdelt a fickó elé, legugolt, és nagyon halkan. Barátságos mosolyra váltva, szelíden megkérdezte, fiam, hetek óta kérsz tőlem fél citromot minden vasárnap, nagyon szívesen adok, akár a jövőben is még többet, csak azt az egyet kérem tőled.
hogy áruld el nekem, mire kell neked, rendben van, pap, érkezett a remegő hangú felelet, elmondom neked, de kérlek, légy jó, és ne mondd el senkinek, a pap jó volt, és nem mondta el senkinek. Mondja, van egy másik. Ja, ez jó poén, ez jó poén. Még egyet kérek szépen. Ez nagyon jó poén, azt elmondod.